Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Újra itt vagyunk, és két olyan autót hoztunk, amelyeknek én nem túl sok köz. Tehát a Versus nem látom bennük, megmondom őszintén, de van velünk egy nagyon csodálatos új A7-es Audi, ami dízel, és ellene pedig egy olyan 300C Chrysler, ami SRT8, tehát ami ez elméletileg annó a legerősebb verzió volt belőle. Ugye ez egy ilyen 435 lóerő környéki kis szörnyetek hátsó keréken, úgyhogy az amerikai világ megküzd Németországgal. Németországgal fogunk kezdeni. János, dízel Audi, és ha jól hallottam a tulajtól, hát ez se így jött ki a gyárból feltétlenül. Nem, hát ez ugye természetes, hogy ezek között minimálisan ezért hozzányúlnak. Igen, ez egy új A7, ilyen szempontból érdekes, hogy ilyen még nem járt nálunk, és abból is ugye az a 50 TDI, ami ugye nem azt jelenti, hogy 5 literes. Régen volt 5 literes motorjuk, de ez most nem az. Ez ugye a nyomatékra utal, nem? Újabban, én már nem tudom, mire utal, mert elvileg teljesítményszinteket határoztak meg, de teljesen nem tudod kideríteni, nehezen követhető. Vagy hát behatárolták, hogy ettől eddig az, mit tudom én, 35, az a 40, és ez az 50-es, de igazán ez 3000-es dízel. Igaz, a legszebb Audi A1 35 TFSI, tehát azt hiszem van ilyen is. Igen. Na, ez a 3000-es dízel, de ugye ez most gyengébb lett, viszont ugye van benne ilyen elektromos beletoldogatás. Elektromos beletoldogatás. Beletoldogatás. Hát ugye néha beletol egy kis elektromotor, hogy segítsen. Ettől még nem lesz hibrid, legalábbis az én szememben. Szóval 286 lovas, ugye régebbiből voltak erősebb 3000-es dízelek, viszont ugye lett benne egy kis tuning és egy 350 lovas. És egy kis tuning. Hát az, szerintem ugye... Arányosítva az a 33-40 hát ugye manapság egy 3000-es dízelben szerintem nem egy őrült mutatvány ezt a teljesítményt kihozni, ugye láttunk már más márkában, ami a széria is erősebb, és még utána jön a tuning. Úgyhogy 350, és ami szerintem ijesztőbb, hogyha azt hiszem 620-as a széria, Nm, és ez meg 720, tehát hogy így azért lesz erő, de cserébe, igen, azért és egy kis darab autó. Igen, hát ezek nyilván, már, és csak mondom, az a baj, hogy azért ez egy nagy autó, tehát a kanyarokban nem hiszem, hogy akkor át fog villantani, viszont egyenesben haladnunk kéne. Ennek akkor egy ilyen dízel 6-os Grand Coupé lehet valahol az ellenfél, meg a CLS-en gondolom, ugye? CLS. Tökéletesen belőtted, értesz hozzá? Nem. Lehet, hogy utána néztem. Csak hogy tudjam, hogy milyen időt kell nézni, csak mit vársz tőle? Hát azt, hogy a CLS meg a 640D-vel képest mit fog tudni. Azt várod? Azt várod. Hogy mit fog tudni. Vele jóba beszélgetni. De erős műsor lesz. Akkor játszátok le, hogy kivel lesz jobb a 640D-vel, vagy hát figyelj, piros, úgyhogy biztos gyors, nem? Az? BKV-ban is a piros egy időszak, amikor a piros autóknak magasabb volt a kötelezője? Igen. Az mennyire kellemetlen, mert hogyha te pirosat választasz, akkor egy agresszív barom vagy. De egyébként azért, mert ugye csináltak egy rendes, nagyon bő, reprezentatív mintát, ami szerint tényleg ezek sorjában. És a gyöngyházfehér az mit jelent, hogy akkor én ki vagyok? Te? Hagyjuk, te ne is válaszol! Igen. Szóval egyébként bocsánat, de ha már piros és akkor olyan szempontból is lehet pirosat választani, hogy sötétben meg ködbe jobban látszik. Igen. Tehát igazándiból lehet, hogy hát a sötétben nem, de ködbe vagy szürkületbe esetleg jobban látszhat, tehát lehet, hogy elővigyázatosabb. Aha, de nem. Játszunk. Nem győztél meg. Jó próbálkozás volt. Apuka, de nem. Hát megyek én, megnézzük. Melegíts meg egy körrel azért. Igen? A gumi az, hát igen, azért ne egyébként egész jó állapotúnak kinéző gumik vannak rajta, úgyhogy biztató. Kérik a nézők, hogy mindig mondjuk el mindent kapcsolj, Dynamic meg... Fekete. Szigorúan Bristol Turanza van rajta, mert szoktátok kérni, mondjuk meg milyen gumi van rajta. Szerintem ez az első szeret gumija. Igen, valószínű. Mit mondtál, Janni, mit nyomjak? Nyomkodjátok át. Én addig nézek eredményeket hozzá. Dynamic meg minden csoda. Tudod, van a Drive mód, ott a Select. Ott menj el Dynamicig. Ott, és ugye mellette meg, ha hosszan nyomod a ESP-t, lent a kapcsoló, akkor ESP-s itt majd
sportom van, és mindjárt kikapcsolja. Jó. Ennyi? Ennyi. Jó. Szerintem jó fog menni. Keresem főnök, hogy mik az ellenfelek. Széles 400D 49565, tehát épp hogy befér 50 alá, és biztos vagyok benne, hogy a BMW, igen, az 49823, tehát közel vannak egymáshoz 3 tizedre, de ugye mind a kettő épp hogy 50 alatt. Igen. Hát az 49800 meg 49500. Ez a két közvetlen ellenfél. Én látom benne az erőt, hogy ez tud 49 elejét, vagy 48 végét. Majd meglátjuk, hogy megy. Igen. Nagyon szép autó egyébként. Szép, nagyon Ha hasonlítanod kéne mondjuk a 3 konkurens formára, melyiket hoznád ki győztesnek? Hát ugye 6-os már nincs, csak 6-os már nincs, igen. De azt kell mondanom, hogy egyrészt a 8-asból is a Grand Coupé szerintem nagyon-nagyon szép. Nekem ez is tetszik, és igazából nekem a CLS is tetszik, tehát hogy így... Nagyon nehéz választani. Igen, nem tudom, hogy tudnék. A belső alapján már sokkal inkább, nekem a Mercinek a belsője az jobban tetszik. Az nagyon ki van találva, igen. Tehát szerintem ezek között a Merci belső a legszebb. A BMW-vel az a bajom, hogy ott mindegyik egyforma manapság, tehát hogy bármilyen nem tudod, mibe ülsz. Igen, azok egyformák. Ez meg ilyen karakteres, de igazából ez is ugye ugyanaz a belső van, amikor mentünk az SQ7-tel Erdélybe. Igen. Tehát, hogy igen, nagyon nehéz lenne formavilág alapján eldönteni. Jól dolgoznak a német mérnökök, hogy ne is tudjál dönteni. Hát itt tényleg, hogy az dönt szerintem, hogy valaki Audi-s, BMW-s, vagy Mercis. Ide került a kilométer kijelzőnk ide a elejére. Az tök jó, mert így jobban igen, látjuk. jobban fogjuk látni. De vagy biztos. Igen, ahhoz képest, hogy dízel úgy elindulgatott. Egy furcsaság volt, amikor nálam volt ebből egy A6-as tesztautó, hogy olyan picit lassan váltott, és ezt a Tula is mondta, hogy szinte lassan vált. Igen? Aha. Most kiderül, hogy... Na majd, ha lassú váltásokról lesz szó, akkor majd azért arra leszek kíváncsi, hogy az 5 sebességes automata a Chryslerba. Azért az nem egy mai csirek. Az egyenesben nem tűnik elég gyorsnak, de a kanyarok nem voltak rosszak. Ugyan... Sikán után egy 2-t pattan, azért az, igen. Az nem annyira hát jó hír. Az a nagy tömege mennyire látszik a igen. kanyarokban. Igen. Szegény birkózik, hogy bekanyarodjon. Viszont időben lehet kigyorsítani. Igen, motorhang az nincs. Ez ugye valaki egy nagy teljesítményű porszívót bekapcsolt. Ilyen befordul. Igen, hát egyébként nem is szabad túl sok hangot várni egy dízeltől, bár azt gondolom, hogy 350 lovas dízelnél már figyelhetnének arra is, hogy azért valami legyen. Hát igen, de az A7 ugye az inkább luxusautó kategória. Abszolút. Szerintem arra mentek rá, hogy inkább csöndesen suhanj vele. Aha. Egy üzleti autó. Egy gyönyörű üzleti autó. Nagyon szép, tényleg. Kicsit tortolós, nem? Most igen, most már... Igen, de egyébként meg nem ül rá annyira a kerekére, tehát hogy az meg jó hír, hogy tortolós, de nem gyűri maga alá a kereket. Na, lássuk a medvét. Van szag? Első kör 49,267-es, összidő 1,33,687. 49,2, akkor már most jók vagyunk. És az 1.33-mal pedig mindjárt mondom neked, hogy mit tudott elérni. A Mercinek volt egy kétkörös? Ezek szerint nem, mert nem találom őket itt a környéken még. Nem, de egyébként képzeld el, hogy a Merciből CLS 55 AMG az 5 tizeddel gyorsabb csak 2 körön nála, tehát ha már hasonlítgatnom kell. És akkor igen, tehát gyakorlatilag 3 tizeddel gyorsabb, mint a Merci, és 6 tizeddel, mint a BMW. És 49,267. Szerintem jó. A Stingernél is jobb 400-addal. Ami teljesítményben ráadásul hasonló. Hát igen, az 370, igen, csak benzinből. Gyakorlatilag meglettek azok az idők, amiket kerestünk. Van egy Mercink 400D-vel ugye 49-500-ban, és van a BMW 640 49-800-ban, és most mentél 49-267-et, ami ugye ezeket picit alulmúlja, hála jó Istennek, és még egyébként a Stinger GT idejét néztük hozzá, annál is gyorsabb 400-addal.
Na. Ugye az lóerőben valahol hasonló, csak ugye az benzinből. Akkor erre számítottunk. Igen. Milyen volt a menet? Nyugodtságos. Ez az autó azért nem egy, tehát nagyon sportos megjelenésű, de ez nem egy sportautó. A viselkedéséből is az látszik, nagyon az elején fordul, tehát a hátulja az betonstabil, meg sem moccan, viszont az orrát tolja, biztos itt is láttátok ebbe a kanyarba, tehát nem tudsz vele mit csinálni. Cserébe nagyon biztonságos. Tehát ha jön az egyenes, akkor úgy elindul, de mondjuk nem érzed azt, hogy Jesszus Mária, hogy most aztán itt leugrik az útról, vagy bármi, csak olyan szépen, határozottan, de megindul előre. Nagyon-nagyon barátságos, kellemes, de ez nem egy sportautó, ez egy utazóautó. Akkor ahhoz képest ez a 49 eleje, az pláne egy jó idő, ma azt régen fiatalabb korunkban még azt mondtuk, hogy 50 alatt már azért komoly autók vannak. Szerintem méretét tekintve, meg ez a teljesítményszinthez, meg ugye a Mercihez, illetve a BMW-nek a hasonló modelljéhez kívántuk hasonlítani, azt hozza is, mindezt ilyen kis nyugodt környezetben, ez tök jó. Megvan az a bája is ennek az autónak, mint a nézői autók legtöbbségének, hogy be van lakva. És jönnek elő a dolgok? Hát egy hónalstiftel a lábam alatt focizva sikerült ezt, úgyhogy most arrébb raktam, majd meglátjuk Janinak milyen hova raktad a gázpedál alá? Milyen nehezítés jön. Miközben utadra engedlek, még azért annyit elmondok, hogy a Cupra Ateca nyári gumival van egyébként előtte, 600-addal. Csak annyit akartam, hogy mondta, hogy ilyen kellemes, hogy ezért pont nem túl rég beszélgettem, valaki letámadott egy benzinkútnál, és akkor mondta, hogy elmehetünk a Csába, mert ami nekünk ilyen kellemes meg minden, az másabban szörnyet hal a félelemtől, mi meg a 600 lóhoz. Egyébként sajnos akkor vegyük újra, jó? Igen. Nem, el vagyunk kapatva. Tényleg ilyen szempontból nagyon jól megy. Azt nagyon sokszor elmondjuk, hogy mi azt ajánljuk, hogy 300 lóerő fölött az már fegyver. Igen. És azért... Alatta meg minek? Köszönjük! Ez hasznos nap lesz, ma látom. Az a mindenségét. Jézus. Egyébként van egy ismerősöm, akinek hasonló A7-ese van, csak szerintem még facelift előtti. Hogy lehet, hogy az az előző modell volt, még nem tudom, de nagyon ugyanígy néz ki, csak mások a lámpái picit. Az is erős dízel, stb. És nagyon imádják az autót, tehát, de ők is utazó csodálatosan néz ki. Nyilván. Nem billeg, nem dölöngél, tehát úgy egyébként jó viselkedik az úton, csak nem egy agresszív, hanem inkább ilyen biztonságosra hangolt. Ami még tetszik nekem, hogy meglátod itt, amikor fordulja az új kört, hogy ahhoz képest, hogy ráterhel az elejére, és ez nyilván látszik is, mert megtolja, majd nézd meg, hogy nem fordul maga alá a kerék. Tehát a gumi megmarad magasságban, az tök érdekes. Jó. Tehát valószínűleg az valami futóműbeállítási okosság lehet, hogy azt nem dönti maga alá. Csak hogy még itt ijesztgesselek, 49.1 az Alfa Romeo 4C, és 49.150 a Hyundai i30N. Ez pedig ugye 49.2, csak ezt így bedobtam itt az oxigénbe, hogy ízlelgessük ezeket a szavakat. Igen, azért ehhez képest, hogy így 2 tonna és... Igen, meg egy dízelautó. Tehát egy utazóautó, amivel az autópályán mész. Igen, ahhoz képest azért ez tisztességes. Igen. Egyébként olyan szépen teszi a dolgát, tehát hogy úgy ennyit tudnék róla mondani. Igen. Hogy... A sikán után 2 pattan, nyilván az a súly. Igen, de nem dráma az se. Nézd meg a kereket! Hát nem gyűri maga alá, tök érdekes. Jó, azért Jani sokkal agresszívabban kanyarodik. Igen. Jól látom, hogy 279-el megy a kiírás szerint, az nagyon jó szám. Azt a minden. Az egy csodás érték lesz. Az meg nagyon lassú. Majd szóljunk az időmérésnek, hogy ezt még kalibráljuk. Igen, ezt át kell állítani. De valami lett. Egyik érték se jó. És előbb én is ilyen gyorsan mentem? Nem néztem nálad meg. De a te idődet nem tudom, vagy eredményed. Marha jól néz ki ez a kocsi. Nagyon szép. Nagyon tetszik. Igen, ráhaigálja János. Sokkal finomabban közlekedtél, hát meglátjuk, hogy ez érte. Most ez értelmezhető, mert 84-42. Igen. Első idő 50,196. Egy másodperc. Idő 1 perc 34,783-as. 9 tizeddel voltál gyorsabb, tehát sokkal kifizetődőbb volt az, hogy óvatosan mentél, igen, mint az ő haigálása valószínűleg. Igen, mert már úgy is tolta az elejét. Meg hát látszott itt is, hogy kicsúszik ide, és aztán onnan próbál kigyorsítani, igen, tehát az nincs.
Egyébként jól áll neki ez a piros szín szerintem. Nagyon vagány. Mit ment ahhoz a Panamerához képest, ami mondjuk nem volt annyira top állapotú, nem volt óriási állapotban. Gyengécske műszaki állapotban volt, de megkeresem neked majd mindjárt a Panamera idejét. Jánosom, 9/10-del kaptál ki az első körön, mi azt láttuk, és aztán átadom neked a szót, hogy viszonylag agresszívan haigálod be a kanyarokba, és ez valószínűleg nem volt kifizetődő most. Hát főleg azért, mert már tényleg nem akart kanyarodni az elejével, azért próbáltam behaigálni, hogy valami legyen. Mert ha csak simán mentem be a kanyarba, akkor csak ortolás. Igen. Az elején kiírta, hogy bal hátsó keréknél nyomásvesztés, de aztán nem éreztem, hogy baj. Visszaemelted a nyomást benne. Igen. Felfújtad. Volt egy ilyen hibaüzenet, és az kicsit próbáltam emiatt egy kicsit óvatosabban menni, hogy hát ha tényleg nyomásvesztés van, de szerintem nem. Gyerekek, itt annyi idő van, bocsánat. Betonbiztos. Próbáld összkerekesekre szűrni, nem? Hát igen, az is jó megoldás lenne. Ja, már itt a szuper. Én arra azt akartam, hogy a Panamerához nézzük meg, hogy ahhoz képest hogy vagyunk. Igen, csak nem tudok átváltani. Na mindegy. Ja, jó. Cserélgetem, vagy nézegetem. Igen, Jánosom, betonbiztos. Igen, hát ennyi, hogy megy egyenesen egész jól, de nem az tényleg furcsa, hogy olyan nagyon lassan építi fel azt a nagy erőt. Aha. Kanyarban meg, ha nem dobálod be, most már főleg nem fordul be, tehát hogy igazából akkor türelemjáték. Ugye most már főleg itt másodjára itt előttetek, már nagyon sokat kellett várnom, hogy nyomassak gázt. Meg itt szerintem nagyon nagy tempóval próbáltam meg behaladni a kanyarba, de ez az én véleményem. Hát de ugye ha nem próbálom meg behajtani, akkor meg főleg eltolja az elejét, tehát hogy így azt próbáltam mindenhol, egy kicsit elkönnyüljön a hátulja, de az lehetetlen. Igen, azt így no way. Jó. Hát jó, akkor ugorjunk át a Chryslerre. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Na, Chrysler 300C, ráadásul abból is SRT8, azaz a Hemi változat, amin tudjuk, arról híres, hogy lekapcsolgatja a hengereket, hogyha nem használja, de hát remélem, hogy ti használni fogjátok. Szerintem ebben még nem kapcsolja le. Nem kapcsolja le? Nem. Tényleg? Szerintem. Akkor nem híres róla. Akkor nem annyi hülyességet beszélek. Volt 5.7-es, meg 6.1-es, ugye az 5.7 volt az alap, és ez a 6.1 hát az SRT8, igen, ami 435 ló, hogyha jól tudom. Hát ez is egy ilyen furcsa, mert annó ugye még volt ennek importőre, és ott volt 425, 432, meg 4, tehát általában ilyen össze-vissza voltak a teljesítményadatok, hogy valami olyasmi. Ugye ebből ez az első generáció, hogy ennek volt egy faceliftje, amikor ez a furcsa óra lett, tudjátok, az, ami a Lancia-ként is kapható. Igen. És ugye akkor már 6.4-es, akkor erősebb lett, akkor azt hiszem 470 lesz belőle. Ez a régi, ugye ilyennel én mentem annó, mint tesztautó. Meg volt egy nagyon vicces sztorim vele, mert a közös barátunk, ugye Pantul Petiék gondolkoztak egy új lap kiadásán, és akkor a kapcsán akartak valami jó fotózást csinálni, és a Nánási Paliékhoz elvittük, és egy olyan gyönyörű képsorozat született belőle, amit soha sehol nem nézhettek meg, mivel nem jelent meg a lap, ezért sehol nem lehetett. Azt tudom, hogy a Chrysler importőre könyörgött a képekért, mert annyira gyönyörű lett, és nem. És úgyhogy van egy olyan gyönyörű képsorozat erről a kocsiról, hogy elképesztő. Palinak minden tudása benne van, azt hiszem méterenként fotózták újra a kocsit, ugyanolyan fényviszonyokat átvittek mindig, és akkor elképesztő lett a sorozat. Én láttam, tényleg gyönyörű, és akkor ennyi. Hátsó kerék, de azért nagy tömeg amerikai autó, mit vársz, Csabi? Én jó hangot. Végre valami jó hangot? Igen. Jó V8-at? Jó V8 hangot, igen. Mindenképpen azt nem gondolom, hogy ez a kanyarok ördöge, bár csodálkoznék, ha ez nem lenne ültetve a szériához képest. Igen, ez ültetett. Tehát ez lehet, hogy azért jobban fog viselkedni, és nem fog annyira billegni, mint egy széria, de én legfőképpen hangélményre számítok ettől az autótól.
Játsszuk le. Számítok. Nekem mindig is nagy kedvencem volt egyébként, én dízelt akartam venni. Hát meg ebből volt ugye nekem, ami szintén nagy kedvenc volt Cherokee-ból ilyen. Ajjaj. Azzal is Igen. alatt meg egy videóklipet forgattunk, és direkt gyorsan kellett menni. Mindig is tévésztároltam. Ugye? Nem, én akkor még csak sofőr voltam. Csak Gyorsan kellett menni? Igen. Tudta az is, hogy ez 5 másodperces gyorsulás. Igen, igen. Azt szerettem benne. Hogy mondtad? Ez is tudja. 5 másodperc, csak összetartott a nyelven. Az 5 másodperces gyorsulást, azt tudta. Nem mennek a susztolgos szavak, jó? Na játszátok le, nagyon viccesek vagytok tényleg. Légy szíves, itt a fújkálommal vigyázzál. Pont Az azt mi volt? akartam mondani, ezt nem inni kell, Kő. azt tudod. És akkor Kő volt? Kő. Akkor buktad? Igen. megyek én először, mivel van tapasztalatom egy 10 évvel ezelőttről. Menjél! Berepülő pilóta. Menjél, melegítsd meg! Légy szíves. Mennyire? Hát, Ahogy jól esik. gyújts alá! Nézek amerikai autóidőket. Tök jó. Ijeszgessük meg magunkat, mit szólsz? Valamitől menjen fel a vérnyomás. Valahogy a lista elejében nincs sok. 81-nél kezdődünk, Azért csak mondtam. szólok. Ugye a Ford Mustang GT 10 sebességes automatával 47.9. Ez egy full széria autó Az egy full volt, széria autó aktuális Mustang. Igen. És, az És meglepően jót megverte a C7Z06-ot, meg a C6Z06 tuningot is. Mert ezek ugye 48-as idők, meg 48.1. Tehát gyakorlatilag itt van a legeleje amerikai. Szerintem, ha 50 környékére vagyunk, már az is jó lenne, nem? bőven, Mert óriás súlya. bőven. Én azért nem gondolom, hogy ez lesz a gyorsabb a kettőjük közül. Nem mindig jól néz ki. Keresek még, biztos volt még amerikai autó. Ilyenből volt kombi is. Volt kombi is. Mondom, én a dízelben gondolkoztam, hogy ez egy 3 literes dízel volt, Merci, mert akkor még a Daimler volt a tulajdonos, aztán ugye ez a márka, ez annyiszor váltott itt Európában tulajdonost, hogy szerintem ők se tudják követni, hogy éppen kinek kell riportolni. Na mindig. Lassan nincs mit. Hát lassan már nincs, mert most már ugye 2010 óta ez nincs is, már csak lancsaként éli tovább az életét. De még itt is halljuk, ha Jani gáztat hátul. Van Pontiac Transamünk 49 félbe. Dodge Challenger Hellcat, na, szittuk kellően, 49.966. Azt ha alulmúlná, ugye a 707 lóerős Dodge Hellcatet, akkor azért már én tudnék örülni. Így elsőre kanyartempó nem tűnik rossznak, ahogy ez. így a bemelegítés során János Én megtaláltam használja. a targetet. Én megtaláltam. Na jó. Igen, mert azzal nem tudtunk gázt adni az autóval. Igen, és egyébként utána meg lettünk szídva, hogy mi nem akartunk gyorsan menni. Igen, igen, nem. ez így van pont. Hát ez nem 5 másodperces gyorsulás. Hát ez nem futja meg a 100-at az első kanyarig, azt hiszem. Nem. Nagyon furán nem akart elindulni. Jó, hát Amerika, nem kell sietni. Hova? Hát a hangja az megvan. Ez még nem 10 sebesség, ahogy hallom. 5. Azért mondom, hogy itt még... Igen, és azért a váltások ide-oda kapcsolgat, meg azzal láthatóan sokat veszik. Ugye tudsz neki szekvenciális parancsot adni, szerintem János azzal játszik, csak gondolom felülbírálja utána a kocsit. Milyeneket fölvált, amikor azt gondolja, hogy befejeződött a kör? És belerúg egy jó nagyot, ahogy vált. Megnyugtató lehet az a veleváltás, amikor kéne pont erő. Viszont van egy kis illata. Igen? Már így egy kör után, igen, ide éreztem. Nem? Én még nem, de Nem? mindent elhiszem. Várjál, ennek milyen illata? Nem ez az. Muszáj. De most valamit érnek. Karácsonyra veszünk neked egy új naptejet. Köszi. Jó? Hát jó Lassan úgyis ideje van. lenne. Jó lenne, hogyha 2021-ben már nem ezzel a napteljen nyomulnék. Nem érzem benne a 435 lóerőt. Egész őszintén szólva. Hát a fele elmegy hangra. Első idő 50,250. Összidő. Könyörgöm. Nem olyan rossz. Könyörgöm, verd meg azt a 3 tizedet. Mennyi? 49? 49, 966.
Hűha. Tehát 2,5 kéne hoznod. Az szinte semmi. Reméljük jobban melegítette János a gumikat. Figyelj, sokkal lassabbnak láttam, mint 50,2. Igen. Tehát hogy az 52-től se riadtam volna meg. Igen, abszolút. Na, ez nem olyan rossz így. Most nézem, és Brembo, meg minden. Vigyázgassál. Láttuk, hogy szenvedtél, Még minden. és meg azt is, hogy a váltóval nem lettetek haverok. Tehát nem fogtok együtt karácsonyozni. Igen. Viszont kitaláltuk, hogy majd mi megtámadjuk a Hellcat-et időben, ami 49,966, és ahogy mentél, hát ezt el is engedtük menet közben egész gyorsan, és nem ijedtünk volna meg egy 52-53-tól se, 50,250. Tehát az idő, meg ahhoz nem képest olyan rossz. nem olyan rossz, mint amit láttunk. Igen, szerintem hogy a Hellcat azon nem volt gumi, és ahhoz meg iszonyatosan erős volt, tehát azt egyszer egy jó gumival visszahoznák, akkor biztos sokkal gyorsabb lenne. Ezért az a kocsi nem tudja azt. Nagyon furcsa, majd neked is szerintem ez egy ilyen nagyon nagy barátkozás lesz az első kör. Semmiben nem azt csinálja, amire vársz. Az, hogy ott elkezdett úszni a hátulja, mondom, akkor egy icipicit belekorrigálok gázzal, meg de mondom, azért nem veszem el, hát nem és felváltott egyet. Csak attól, hogy egy picit, hallottuk, hogy 10%-ot visszavettem a gázon, hogy ne füstölőkerekekkel csúszszak, és felváltott egy na hát. Úgyhogy kicsit billegős, hát ez az igazi amerikai autós életérzés, hogy azért nem egy európai futóműve van, de nekem a feeling amúgy meg marhára bejött, mert gyönyörű a hangja. Tehát, hogy ha nem ilyen pályán kell vele menni, szerintem egy baromi jó vicces autó, ide nem marhára nem való, meg tényleg a váltó szoftvere az fogalma nincs szerintem, hogy mit csináljon. Tehát, hogy volt minden, tényleg. Amerikában nem tudták, hogy a kakucs, hogy kell beírni a programba. Igen. Programban nincs ilyen. Egyenes vonalban, ha már elindul, akkor marha jól megy, és mondom, tényleg egy gyönyörű motorhanggal párosul. Ott a gyors rész után elkezdett úgy pattogni, ami még sose így átértem a sikán, és ez sose fog befordulni. De nem hiszem el, egy ekkora teknőben megyek el vadászni, aztán befordult, tehát hogy néha megnyugszik, és akkor meg megy arra, merre kéne. Szerintem nagyon magas oldalfalú rajta a gumi, amihez mi szokva vagyunk, tehát az is furcsa, úgyhogy ez is, hogy az ortolásból a túlkormányzottságba egy ilyen nagyon furcsa folyamat által megy át. Na megnézem, felcsigáztam. Igen. De most már tényleg nem? Az első kör az szerintem ilyen... Jó. Csabi, lásd magad előtt a targetet, 2,5. Igen, nem felejtettem. Ezzel most akarunk menni, tudod? De amúgy tényleg ez az Amerika életérzést hozza, tehát amúgy tényleg egy ilyen. Meg figyelj, Maserati Gran Turismo 50,131, ez meg 50,200, tehát hogy lehet azért a környékén jókat találni. A motorja erős, tehát igen. Azzal aztán... Meg hát azért mögötte van a Lexus-tól az LC500, az 50,421. Azt mondjuk szittuk is? Hát az nem egy jó kocsi. A mocskot. Egyébként az, hogy hülye... Jó mutatnék én egy ilyenbe. De egyébként szerintem, ha nem itt kell vele menni, baromi jó élmény vele menni. Az, hogy ilyen hülye benne a szoftver, az segít is, mert egy csomószor magasabb fokozatba hagyja, mint ahol kéne, és emiatt ugye ki tudsz vele gyorsítani, mert sokkal alacsonyabb fordulatról nincs az a nagy erő. Tehát csomó ilyen helyen azt éreztem, hogy tök jó, mert nem az van, hogy kiugrik alólam. Nekünk kívülről, majd látod te is, hogy az össze-vissza kapcsolgatás az inkább tűnik veszélyesnek, mert például a gyors sikánodban ugye beleváltott, meg ezért... Hát voltak ilyen apróságok. Igen, hát ez kívülről nem néz ki annyira biztató. És ahogy beleváltott, utána vált ortolossá. A rajtja talán még így is jobb volt, mint a tiéd. Nekem az volt a furcsa a rajtodban, hogy úgy nagyon lassan mozdult meg, és aztán utána ilyen folyamatosan épült fel a teljesítmény. Pedig összefeszítettem, tehát először volt ez és utána így elindult. Nem akart elszállni. Ez a hang, ez bent, amit ide is elhaladszik, ez bent gyönyörű. Nem az a nagyon uralkodó, hogy kiszakad a dobhátjád. Mély, öblös, nagyon jó. Ez a motor nagyon jó motor, szerintem. Hát meg szerintem kimegy a világból. Hát valószínűleg igen. Na, ott nagyon lecsúszott. Az igen, azért. Abban maradt egy kicsit. Abban van benne 10. Én mondtam, az első kör az ilyen...
Nem lesz a barátja a jármű, fogadjunk. Ott még vele vissza. Ez egy jó váltóval, ez a kocsi nagyon komoly autó lenne. Ebbe kéne a Mustangnak a 10 sebességese, és akkor igen. jók lennénk. Igen, meg azért ennél a kocsinál nem jó az, hogy öblögetsz, mert ugye azzal állandóan csak szivatod magadat, meg a váltót, igen. Új. Itt jó, hogy ilyen a magasabb fokozatban van. Csabán kell kezdett úszkálni. Igen, és az a baj, hogy annyira meg nem erős, hogy a csúszásból is úgy jöjjön ki. Hát mert kb. 2 fokozattal feljebb van, mint kéne. Igen. Idő 50,562, összidő 1 perc 35,355. 3 tizeddel voltál te a gyorsan. Ugye? Béna ez. Héta. És ilyennek Mondjuk úgy, hogy többet szenvedett. Ilyennek odaadnak egy Porsche-t a Nürburgringen, tök cikk. Nem is érted. Én szóltam neki. Nem tanultam. Nem tanultad te hibáidból. Igen. De szerintem mosolyogni fog. Mert amúgy az élmény nem rossz. Mondom, nekem még mindig tetszik. Lehet, hogy rámegyünk egy ilyenre nekem, János. Ha beférsz az ajtón. Igen, annyi, hogy kicsit alacsony. Én szóltam. Láttuk, hogy azért a szenvedés ez nem múlt el nálad sem. Nem. 3 tizeddel kaptál ki, Aha. de azt is láttam, hogy azért időnként hagytad, hogy hadd csúszom. Ha már megcsúszik, akkor hadd menjen. Hát próbáltam, hogy bármi is legyen, csak az végre megy stabilan, tehát felőlem csúszhat is, vagy akármi, de nem. Mert az a baj, mikor fokozatban van, akkor tök jó az ereje, de igen. a váltó előbb-utóbb valamit csinál, és akkor onnantól kezdve meg elmegy, vagy szóval megszűnik, vagy az az egyensúly, ami addig volt, az elmúlik. És akkor innentől kezdve tényleg eléggé kiszámíthatatlan a helyzet. Úgyhogy ja, küzdős volt az első kör, az messze nem volt túlzottan tiszta, de körbeértünk. A második körbe pedig, ahogy átmentél a gyors sikánon, elcsöndesedett minden, és aztán hallottuk, hogy még egyszer gáztattál, még visszaváltál, Igen, ott aztán igen. volt minden. Elvileg egy viszonylag tartott gázzal próbáltam átmenni, de akkor felváltott, és utána mondom, jó, akkor még adjunk gázt, majd gyorsítsunk, de akkor visszaváltott bele, úgyhogy aztán utána meg alig bírtam ott lassítani, mert a fék meg menet közben volt konstans. Van, amikor tök jó, olyan normális fékpedál érzet volt, van, amikor meg teljesen puha. És így nem lehet ez a hullámzásnak köszönhető, amit Jani is említett? Hát hogy könnyen lehet az is. Könnyen lehet az is, de először itt az első körben a sikán után vettem észre, lehet, hogy ahogy a rázókon átmész ott utána, de nagyon mélyen kezdett el fogdosni a fék. Láttuk, hogy elmentél vadászni. Azért ott kicsit túl is csúszott. Takarítottad, hogy... Igen, hát mert nem állt meg az autó. Úgyhogy ja, egy kicsit ilyen esetleges volt a sztori. De a hang az rendben volt, hogy én azt vártam. Ennyi. Itt azt vártam, azt megkaptad. Urak, köszönöm, nektek pedig azt köszönöm, hogy itt voltatok, tartsatok velünk a jövő héten, és addig kövessetek Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.